Dougherty's Eye-Opener. A short story written by O. Henry and read for you in both Hungarian and English. Please enjoy. Big Jim Dougherty was a sport. Big Jim Dougherty September volt. He belonged to that race of men. In Manhattan it is a distinct race. Ahhoz az emberfajtához tartozott. Manhattanben ez külön népcsoportnak számít. They are the Caribs of the North, strong, artful, self-sufficient, clannish, honorable within the laws of their race, holding in lenient contempt neighboring tribes who bow to the measure of society's tapeline. Ők az észak-karibjai, erősek, ravaszak, öntudatosak, összetartók, tisztességesek a saját törvényeik szerint, és engedékeny megvetéssel nézik a környező törzseket, amelyek behódolnak a társadalmi mérce szalagjának. I refer of course to the titled nobility of sportdom. Természetesen a sportvilág címezett nemességére gondolok. There is a class which bears as a qualifying adjective the substantive belonging to a wind instrument made of a cheap and base metal. Van egy réteg, amelynek jelzőjeként egy olcsó és hitvány fémből készült fúvós hangszer neve szerepel. But the tin mines of Cornwall never produced the material for manufacturing descriptive nomenclature for Big Jim Dougherty. Ám Cornwall bádogibányái sosem adtak olyan anyagot, amelyből Big Jim Dougherty jelzőit készíthetnék. The habitat of the sport is the lobby or the outside corner of certain hotels and combination restaurants and cafés. Sportemberek élőhelye bizonyos szállodák előcsarnoka vagy külső sarka, illetve többfunkciós éttermek és kávéházak. They are mostly men of different sizes, running from small to large, but they are unanimous in the possession of a recently shaven, blue-black cheek and chin and dark overcoats, in season, with black velvet collars. Többségük különféle méretű férfi, kicsitől egészen nagyig, de abban egyformák, hogy frissen borotvált, kékes-fekete orcájuk és álluk van, meg sötét színű kabátjuk, évszaknak megfelelően, fekete bársonygallérral. Of the domestic life of the sport little is known. A sportemberek otthoni életéről keveset tudni. It has been said that Cupid and Hymen sometimes take a hand in the game and copper the Queen of Hearts to lose. Mondják, hogy olykor Cupido és Hymen is részt vesz a játékban, és tétet raknak a szívek királynőjére, hogy veszítsen. Daring theorists have averred, not content with simply saying, that a sport often contracts a spouse, and even incurs descendants. Vakmerő elméletalkotók állítják, nem csak mondogatják, hogy egy sportember gyakran házasságot köt, sőt utódai is születnek. Sometimes he sits in the game of politics, and then at chowder picnics there is a revelation of a Mrs. Sport and little sports in glazed hats with tin pails. Néha a politikai játszmában is részt vesz, és aztán a chovderpartikon kiderül, hogy létezik egy emeres sport, meg kis sportok, akik lakkozott kalapban és bádogedényekkel jelennek meg. But mostly the sport is oriental. He believes his womenfolk should not be too patent. De leginkább a sportember keleties beállított szágú. Úgy gondolja, a női hozzátartozói ne legyenek túl láthatóak. Somewhere behind grills or flower-ornamented fire escapes they await him. Valahol rácsok mögött vagy virágdíszes tűzlépcsők árnyékában várnak rá. There, no doubt, they tread on rugs from Tehran and are diverted by the bulbul and play upon the dulcimer and feed upon sweetmeats. Ott bizonyára Teheránból hozott szőnyegeken járnak, a bulbul énekében gyönyörködnek, cimbalmot pengetnek, és édességeket eszegetnek. But away from his home the sport is an integer. De otthonától távol a sportember önmagában, egészen más, teljes lény. He does not, as men of other races in Manhattan do, become the convoy in his unoccupied hours of fluttering laces and high heels that tick off delectably the happy seconds of the evening parade. Más manhattani férfiakkal ellentétben szabadóráiban nem kísér kedvesen libegő csipkéket és magas sarkú cipőket, amelyek csalogatóan mérik ki az estéi séták boldog másodperceit. He herds with his own race at corners, and delivers a commentary in his Carib lingo upon the passing show. Saját fajtája körében gyülekezik a sarkokon,
és karib nyelvezetével kommentálja az utcán elvonuló látványt. Big Jim Dougherty had a wife, but he did not wear a button portrait of her upon his lapel. Big Jim Doughertynek is volt felesége, de a hajtókáján nem hordott róla kitűző képet. He had a home in one of those brownstone, iron-railed streets on the west side that looked like a recently excavated bowling alley of Pompeii. Volt egy otthona a nyugati oldalon egy olyan, barna kőből épült, vasrácsos utcában, amely úgy festett, mintha egy frissen feltárt Pompei tekepálya lenne. To this home of his Mr. Dougherty repaired each night when the hour was so late as to promise no further diversion in the arched domains of sport. Minden éjszaka ebbe az otthonába tért vissza Dougherty, amikor már olyan késő volt, hogy a sportvilág birodalmában nem ígérkezett több mulatság. By that time the occupant of the monogamistic harem would be in dreamland, the bulbul silenced and the hour propitious for slumber. Addigra az egynős hárem lakója már álomföldön járt, a bulbul elhallgatott, és az idő kedvezett a szendergésnek. Big Jim always arose at 12 meridian for breakfast, and soon afterward he would return to the rendezvous of his crowd. Big Jim mindig délben kelt fel reggelizni, és röviddel utána már indult is vissza a társaságának találkozó helyére. He was always vaguely conscious that there was a Mrs. Dougherty. Mindig homályosan tudatában volt, hogy létezik egy emeres Dougherty. He would have received without denial the charge that the quiet, neat, comfortable little woman across the table at home was his wife. Az ellen sem tiltakozott volna, ha valaki közli vele, hogy az otthon az asztallal szemben ülő, csöndes, takaros, kényelmes kisasszony a felesége. In fact, he remembered pretty well that they had been married for nearly 4 years. Valójában egész jól emlékezett rá, hogy majd 4 éve házasodtak össze. She would often tell him about the cute tricks of Spot, the canary, and the light-haired lady that lived in the window of the flat across the street. Gyakran mesélt neki Spot, a kanári cuki trükkjeiről, meg a szőkenőről, aki a szemközti lakás ablakában élt. Big Jim Dougherty even listened to this conversation of hers sometimes. Big Jim Dougherty néha meg is hallgatta ezeket a történeteit. He knew that she would have a nice dinner ready for him every evening at 7 when he came for it. Tudta, hogy minden este 7-kor ízletes vacsorával várja, amikor hazaér. She sometimes went to matinees, and she had a talking machine with 6 records. Néha elment délutáni színházba, és volt egy beszélőgépe, gramofon, 7 lemezzel. Once when her uncle Amos blew in on a wind from upstate, she went with him to the Eden Museum. Egyszer, amikor Amos bácsi felbukkant valahonnan északról, együtt mentek el az Eden muséjebe. Surely these things were diversions enough for any woman. Ez a sokféle elfoglaltság bizonyára elegendő kikapcsolódást nyújtott bármely nőnek. One afternoon Mr. Dougherty finished his breakfast, put on his hat and got away fairly for the door. Egy délután Emer Dougherty befejezte a reggeliét, felvette a kalapját, és már majdnem kiért az ajtón. When his hand was on the knob, he heard his wife's voice. Már a kilincsen volt a keze, amikor meghallotta a felesége hangját. Jim, she said firmly, I wish you would take me out to dinner this evening. It has been 3 years since you have been outside the door with me. Jim, mondta határozottan, szeretném, ha ma este elvinnél vacsorázni. Már 3 éve nem jelentél meg velem a házon kívül. Big Jim was astounded. She had never asked anything like this before. Big Jim megdöbbent. Még sosem kért tőle ilyesmit a felesége. It had the flavor of a totally new proposition, but he was a game sport. Teljesen új javaslatnak tűnt. De ő belemenő sportember volt. All right, he said. You be ready when I come at 7. None of this wait 2 minutes till I primp an hour or 2 kind of business now, Deli. Rendben, felelte. Légy készen, amikor 7-kor jövök. És nem szeretném azt hallani, hogy várj 2 percet, amíg 1-2 órát csinosítgatom magam. Rendben, Dele? I'll be ready, said his wife calmly.
Készen leszek, válaszolta nyugodtan a felesége. At 7 she descended the stone steps in the Pompeian bowling alley at the side of Big Jim Dougherty. 7-kor lépdelt le a kőlépcsőkön a pompei tekepályára emlékeztető utcára Big Jim Dougherty oldalán. She wore a dinner gown made of a stuff that the spiders must have woven, and of a color that a twilight sky must have contributed. Olyan estéi ruhát viselt, amit bizonyára pókok szőttek, és a színét mintha az alkonyi ég adta volna. A light coat with many admirably unnecessary capes and adorably inutile ribbons floated downward from her shoulders. Egy könnyű kabát, tele lenyűgözően fölösleges kis fodrokkal és imádnivalóan haszontalan szalagokkal, libegett a válláról. Fine feathers do make fine birds, and the only reproach in the saying is for the man who refuses to give up his earnings to the ostrich tip industry. Ruhája teszi az embert, mondhatnánk, és csak azt a férfit érheti szemrehányás, aki nem hajlandó a keresetét a strutolipar oltárára áldozni. Big Jim Dougherty was troubled. There was a being at his side whom he did not know. Big Jim Dougherty Zaklatot Volt. Olyan lény volt mellette, akit nem ismert. He thought of the sober-hued plumage that this bird of paradise was accustomed to wear in her cage, and this winged revelation puzzled him. Eszébe jutott a komor árnyalatú tollazat, amit ez a paradicsommadár szokott viselni a ketrecében, és a mostani szárnyaló látomás zavarba hozta. In some way she reminded him of the Delia Cullen that he had married 4 years before. Valahogy mégis emlékeztette arra a Delia Collenre, akit 4 éve elvett feleségül. Shyly and rather awkwardly he stalked at her right hand. Félénken és kissé esetlenül lépdelt a jobbján. After dinner I'll take you back home, Deli, said Mr. Dougherty, and then I'll drop back up to Seltzer's with the boys. Vacsora után hazaviszlek, Dele, mondta Emer Dougherty, aztán visszamegyek a Seltzerhez a fiúkkal. You can have swell chuck tonight if you want it. I made a winning on Anaconda yesterday, so you can go as far as you like. Ha szeretnél, ma este valóban nagyot ehetsz. Tegnap nyertem az Anacondán, szóval bármeddig elmehetsz az ételválasztásban. Mr. Dougherty had intended to make the outing with his unwanted wife an inconspicuous one. Emer Dougherty eredetileg úgy tervezte, hogy ez a kiruccanás a nem túl megszokott feleségével ne legyen feltűnő. Uxoriousness was a weakness that the precepts of the Caribs did not countenance. A túlzott feleségközpontúság olyan gyengeség volt, amit a karib törzsi elvek nem néztek jó szemmel. If any of his friends of the track, the billiard cloth or the square circle had wives, they had never complained of the fact in public. Ha a versenypályáról, a biliárdasztal mellől vagy a négyszögletes küzdőtérről való barátainak voltak is feleségeik, nyilvánosan sosem tették szóvá. There were a number of table d'hôte places on the cross streets near the broad and shining way, and to one of these he had purposed to escort her, so that the bushel might not be removed from the light of his domesticity. A széles és fényes úthoz közel több asztalos konyhás étterem is akadt a keresztutcákon. Az egyikbe akarta elvinni, nehogy a nyilvánosság elé tárja családi mi voltát. But while on the way Mr. Dougherty altered those intentions. De útközben Emer Dougherty megváltoztatta ezt a szándékát. He had been casting stealthy glances at his attractive companion, and he was seized with a conviction that she was no selling plater. Titkon a vonzó társára pillantott, és meggyőződése lett, hogy a felesége korántsem középszerű eladó kategória. He resolved to parade with his wife past Seltzer's Café, where at this time a number of his tribe would be gathered to view the daily evening procession. Elhatározta, hogy a feleségével elvonul a Seltzer kávéháza előtt, ahol ebben az órában a törzs több tagja összegyűlt, hogy szemléje a szokásos esti felvonulást. Yes, and he would take her to dine at Hughley's, the swellest slow lunch warehouse on the line, he said to himself. Igen, és elviszi vacsorázni a Hughley-esbe, abba a környék legelőkelőbb lassú ebédlő gócpontjába, gondolta magában. The congregation of smooth-faced tribal gentlemen were on watch at Seltzer's. A sima arcú törzsi urak gyülekezete a Seltzernél figyelt.
As Mr. Dougherty and his reorganized Delia passed, they stared, momentarily petrified, and then removed their hats, a performance as unusual to them as was the astonishing innovation presented to their gaze by Big Jim. Amint Emer Dougherty és újra megálmodott Deliája elhaladtak, döbbenten meredtek rájuk, aztán megemelték a kalapjukat. Olyasmi volt ez tőlük, ami éppen olyan szokatlan volt, mint Big Jim megdöbbentő újítása, amit láttak. On the latter gentleman's impassive face there appeared a slight flicker of triumph, a faint flicker, no more to be observed than the expression called there by the draft of Little Casino to a 4-card spade flush. Az utóbbi úriember közönyös arcán enyhe diadal villant, halvány sugár, oly parányi, mint amikor valaki kicsi kaszinót kap 4 treflapra. Hughley's was animated. Electric lights shone as, indeed, they were expected to do. A Hughleyesben nyüzsgés volt. Az elektromos fények épp úgy ragyogtak, ahogy kell. And the napery, the glassware and the flowers also meritoriously performed the spectacular duties required of them. És a terítők, a poharak, meg a virágok is tisztességgel ellátták a rájuk háruló látványos feladatokat. The guests were numerous, well-dressed and gay. A vendégek számosak voltak, jól öltözöttek, és vidám hangulatban. A waiter, not necessarily obsequious, conducted Big Jim Dougherty and his wife to a table. Egy pincér, nem feltétlenül alázatos, az asztalukhoz vezette Big Jim Doughertyt és a feleségét. Play that menu straight across for what you like, Deli, said Big Jim. It's you for a trough of the gilded oats tonight. Csak válogass erről az étlapról nyugodtan, Dele, mondta Big Jim. Ma este te megérdemled a legfinomabb falatokat. It strikes me that maybe we've been sticking too fast to home fodder. Úgy rémlik, talán túl régóta ragadtunk le az otthoni koszt mellett. Big Jim's wife gave her order. Big Jim felesége leadta a rendelését. He looked at her with respect. She had mentioned truffles, and he had not known that she knew what truffles were. A férfi tisztelettel nézte. A nő szarvasgombát említett, és ő nem is gondolta, hogy a felesége tudja, mik azok a szarvasgombák. From the wine list she designated an appropriate and desirable brand. He looked at her with some admiration. A borlapról egy megfelelő és incsiklandó fajtát választott. A férfi kicsit csodálattal tekintett rá. She was beaming with the innocent excitement that woman derives from the exercise of her gregariousness. A felesége ártatlan izgalommal ragyogott, melyet a társasági érintkezés nyújt a nőknek. She was talking to him about 100 things with animation and delight. Élénken és boldogan mesélt neki 100 féle dologról. And as the meal progressed, her cheeks, colorless from a life indoors, took on a delicate flush. És ahogy haladtak a fogásokkal, az addig a benti élettől fakó orcái finom pírba borultak. Big Jim looked around the room and saw that none of the women there had her charm. Big Jim körbenézett az étteremben, és látta, hogy egy nő sem vetekedhet a felesége vonzerejével. And then he thought of the 3 years she had suffered immurement, uncomplaining, and a flush of shame warmed him, for he carried fair play as an item in his creed. Aztán eszébe jutott az a 3 év, amikor a nő panaszkodás nélkül be volt zárva a lakásba, és a szégyen melege öntötte el, mert a becsületes bánásmód fontos alapelve volt számára. But when the Honorable Patrick Corrigan, leader in Dougherty's district and a friend of his, saw them and came over to the table, matters got to the 3/4 stretch. Ám amikor Patrick Corrigan, Dougherty körzetének vezető politikusa és barátja, meglátta őket, és odajött az asztalukhoz, a helyzet a célegyenesre fordult. The Honorable Patrick was a gallant man, both in deeds and words. A tiszteletre méltó Patrick cselekedeteiben és szavaiban is lovagias ember volt. As for the Blarney Stone, his previous actions toward it must have been pronounced. Ami a Blarney követ illeti, a viszonyulása hozzá nyilvánvalóan figyelemre méltó lehetett.
Heavy damages for breach of promise could surely have been obtained had the Blarney Stone seen fit to sue the Honorable Patrick. Biztosan súlyos kártérítést kapott volna a Blarney kő, ha perbe foghatta volna a tiszteletre méltó patrickot ígéretszegésért. Jimmy, old man, he called. He clapped Dougherty on the back. He shone like a midday sun upon Delia. Jimmy oreg simbora. Kiáltotta, hátba vágta Doughertyt, és déli napként ragyogott Deliára. Honorable Mr. Corrigan, Mrs. Dougherty, said Big Jim. Tiszteletre méltó Corrigan úr, Emeres Dougherty, mutatta be Big Jim. The Honorable Patrick became a fountain of entertainment and admiration. A tiszteletre méltó Patrick szórakoztatás és csodálat szökőkútjává változott. The waiter had to fetch a third chair for him. He made another at the table, and the wine glasses were refilled. A pincérnek elő kellett hoznia egy harmadik széket. Ő is leült az asztalhoz, és újra töltötték a boros poharakat. You selfish old rascal, he exclaimed, shaking an arch finger at Big Jim, to have kept Mrs. Dougherty a secret from us. Te önző vén gazember! Kiáltotta, pajkosan megfenyegetve Big Jimet. Hogy titokban tartottad Emeres Doughertyt előlünk? And then Big Jim Dougherty, who was no talker, sat dumb, and saw the wife who had dined every evening for 3 years at home, blossom like a fairy flower. Ekkor Big Jim Dougherty, aki nem volt egy bőbeszédű típus, némán ült, és nézte, ahogy a 3 éve otthon vacsorázó felesége tündérvirágként nyílik ki. Quick, witty, charming, full of light and ready talk, she received the experienced attack of the Honorable Patrick on the field of repartee and surprised, vanquished, delighted him. Gyorsan reagált, szellemes, elbűvölő volt, tele fénylő szóval és felkészült beszéddel. Könnyedén fogadta a tiszteletre méltó Patrick cselező szavait a szójáték csataterén, meglepve, legyőzve és elragadtatva őt. She unfolded her long closed petals, and around her the room became a garden. Szétnyitotta régóta zárt szirmait, és körülötte az étterem kertté változott. They tried to include Big Jim in the conversation, but he was without a vocabulary. Próbálták Big Jimet is bevonni a beszélgetésbe, de neki nem volt szókincse hozzá. And then a stray bunch of politicians and good fellows who lived for sport came into the room. Aztán betoppant egy kószacsapat politikus és jó barát, akik a sportnak éltek. They saw Big Jim and the leader, and over they came and were made acquainted with Mrs. Dougherty. Meglátták Big Jimet és a vezetőt, oda mentek, és bemutatták őket Emeres Doughertynek. And in a few minutes she was holding a salon. 6 men surrounded her, courtiers all, and 6 found her capable of charming. Pár percen belül igazi szalont rendezett. Fél tucat férfi vette körül, mind udvarló módra, és mind a 6 könnyedén elbűvölte. Big Jim sat grim and kept saying to himself, 3 years, 3 years. Big Jim komoran ült, és folyton azt hajtogatta magában. 3 év, 3 év. The dinner came to an end. The Honorable Patrick reached for Mrs. Dougherty's cloak, but that was a matter of action instead of words, and Dougherty's big hand got it first by 2 seconds. A vacsora véget ért. A tiszteletre méltó Patrick Emeres Dougherty köpenyéért nyúlt, de ez inkább tett volt, nem szavak harca, és Dougherty nagy keze 2 másodperccel gyorsabbnak bizonyult. While the farewells were being said at the door, the Honorable Patrick smote Dougherty mightily between the shoulders. Amíg az ajtónál búcsúzkodtak, a tiszteletre méltó Patrick jókorát csapott Dougherty vállára. Jimmy, me boy, he declared in a giant whisper, the madam is a jewel of the first water. You're a lucky dog. Jimmy, fiam, suttogta óriásian, az asszony egy elsőrangú gyémánt. Te aztán szerencsés fickó vagy. Big Jim walked homeward with his wife. She seemed quite as pleased with the lights and show windows in the streets as with the admiration of the men in Hooglies. Big Jim a feleségével indult haza. Úgy tűnt, az utcai fények és a kirakatok épp úgy elragadtatták, mint a hooglies beli férfiak csodálata.
As they passed Seltzer's, they heard the sound of many voices in the cafe. The boys would be starting the drinks around now and discussing past performances. Ahogy elhaladtak a seltzer előtt, sok hangot hallottak a kávéházból. A fiúk most kezdhetik a körbekínálást, és korábbi eredményeket taglalhatnak. At the door of their home, Delia paused. The pleasure of the outing radiated softly from her countenance. Otthonuk ajtajánál Delia megállt. Az estéből fakadó öröm finoman sugárzott az arcáról. She could not hope for Jim of evenings, but the glory of this one would lighten her lonely hours for a long time. Nem számíthatott rá, hogy Jim ezután esténként vele lesz, de ennek az estének a fénye hosszú időre megvilágítja majd magányos óráit. Thank you for taking me out, Jim, she said gratefully. You'll be going back up to Seltzer's now, of course. Köszönöm, hogy elvittél, Jim, mondta hálásan. Ugye most visszamész a Seltzerhez? To with Seltzer's, said Big Jim, emphatically. And Pat Corrigan. Does he think I haven't got any eyes? A fenébe a Seltzerrel, válaszolta Big Jim nyomatékosan. És a fene vigye Pat Corrigant is. Azt hiszi, nincs szemem. And the door closed behind both of them. Aztán az ajtó becsukódott mögöttük. End. Thank you for listening and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.